Szervusztok, srácok! Nézzük meg az október 12-i első Epic ingyenes játékot, mely most kivételesen a második itt a listán, a Cube Ultimate Bundle. Ezzel fogunk játszani. Ez egy olyan bundle, amiben benne van az előző rész is, méghozzá a 10. évfordulós kiadás. Ebben az évfordulós kiadásban egyébként benne van az alapjáték, ami még 2011-es, a felújított Director's Cut, ami 14-es, és a tavaly szeptemberben kiadott Ray Tracing-es új pályákkal teli kiadás is. Ezzel fogunk egyébként most játszani. Tudom, azt mondtam az előbb is, hogy a Cube-bal fogunk játszani, de hogy ez egy bundle, amiben még a második rész is benne van, a második rész az meg 2018-as. Alapvetően gondolkodtam, hogy a második résszel kezdjünk, mert hogy ahogy egyébként van magyarítás, viszont a magyarítás nem működik se az Epic-es, sem a Steam-es verzió, valami meglepet, mert hát akkor mivel működik, hogyha az Epic-essel és a Steam-essel nem megy, akkor nem tudom, valami kalózkodott verzióval működik, vagy lehet, hogy nincs frissítve a szoftver, a magyarító szoftver? Hát nem tudom, minden esetre így a 10. évfordulós verzióval fogunk játszani, ami egyébként is egy szebb kiadás. Szóval ez egy puzzle játék, ahol a kockákkal lehet játszani. Cube, mint Quick Understanding of Block Extrusion, azaz a blokk extrudálás gyors megértése, ezt akarja egyébként a Cube. Itt látjátok, vannak szép színes kockák, mindjárt megnézem, hogy talán itt mutatnak valamit, igen, mutatnak itt egy videó. Na, szóval, hogy ez egy ilyen portálszerű játék, úgy képzeljétek el ezt a puzzle game-et, és vannak szobák, ahova bemegyünk, és ki kell onnan menni. És akkor itt jönnek a képbe a kockák, ami mindegyik színű kocka, más és más szerepet játszik itt a kijutásban. A sárga csak ilyet tud, a kék csak olyat tud, valamit például ki lehet húzni, de majd ezt megértjük jobban, hogy melyik hogyan működik. Egyetok még így ugrálni is lehet, forgatni lehet a dolgokat. Úgyhogy ez lesz az első játékunk. Kíváncsi vagyok, hogy milyen. Ez a bundle, amit egyébként kaptok, ez egyébként tartalmazza a két DLC-jét a második résznek. Azt most itt nem tudom, hogy hol kell pontosan megmutatni, viszont ha ide megyek, hogy Cube 2, aminek az a neve Steamen, hogy Deluxe Edition, szóval, hogy neki nem is az a neve, hogy Cube 2, hanem Deluxe Edition. Valószínűleg több Deluxe Edition nincs az Epic-en. Igen, és itt rámegyek, hogy addonok. Igen, akkor itt már meg tudom nektek mutatni, hogy a Season Pass az benne van, tehát a Library-ben van. És itt van a Puzzle Pack 1, ez is a Library-ben van. És itt van a Puzzle Pack 2. Tehát ezek a Puzzle Packok a második részhez plusz pályákat hoznak. Úgyhogy ez egy hatalmas bundle azok számára, akik szeretik az ilyen jellegű gémeket. Amúgy nagyjából egy 3-4 óra az alapjáték. Gondolom 1-2 óra a egy-egy DLC is. A második rész az nagyjából 6 óra végigjátszani, az Anniversary Edition meg szintén egy 6 óra. Úgyhogy nagyjából egy 10 órás kaland ebbe biztosan van, hogyha ügyes vagy, hogyha kevésbé ügyes, akkor talán még egy 20 is. Úgyhogy ezt így kell elképzelni. A másik játék, a Blazing Sails, ez egy Battle Royale kalózos játék, de nem csak Battle Royale mód van benne, hanem kincsvadászat is. Ez egy 2020-as játék, 2020 évvégi játék. Ez egy indie játék, tehát így álljatok hozzá. Haverokkal, barátokkal tudtok együtt játszani kóban, azt hiszem így 4-en max, és együtt tudjátok a hajótokat kezelni, és úgy neki menni a másiknak.
A csata egyébként, mint itt láttátok, mehet a vízen is, hajó vs hajó, vagy hajón egymás elleni harc szerepében is, de tudtok a parton is csatázni, hogyha esetleg olyan van. És akkor gondolom, itt lehet lootokat keresni, nem tudom, hogy ez hogy fog kinézni, de kíváncsi vagyok rá egyébként. Van ilyen kincsvadászat is, saját hajót is tudsz csinálni, meg a saját kalózodat is testre tudod szabni. Érdekes. Érdekes game-nek tűnik. És vannak nekünk a jövő heti játékok közül az egyik, mert hogy kettő van, az Eternal Threads és az Evil Within. Bizony, az Evil Within-t fogják adni jövő héten. Ez egy horror játék. Egy elég király horror játék egyébként a Bethesdától, mármint hogy a Bethesda a kiadó. Úgyhogy úgy néz ki, hogy megkezdődött a Halloween náluk. És osztogatják a horror gémeket, vagy legalábbis elkezdik osztogatni a horror gémeket. A másik játék az Evil Within mellett egy szintén puzzle játék, egy nyomozós játék. Hát ez... Erről ennyit lehet tudni. Idővonalak vannak, több fő karakter van, és akkor így nyomozgatni kell. Ez annyira nem tűnik így izgalmasnak első ránézésre, de hát általában azok a gémek szoktak a legjobbak lenni, amik így nem izgalmasak első ránézésre. Kíváncsi vagyok, hogy ez milyen. 2022-es game, és elérhető az Epic-en, gondolom jövő héten lesz. Nincs róla videó. Oké. Okay. Na nézzük. Ne lepődjetek meg, hogyha mikor elindítjátok még most így, ma csütörtökön ezt a gémet, hogy azt írja majd nektek, hogy nincs jogotok a játékhoz. Nekem ezt írja. Most el fogom indítani, és azért rejtettem el előttetek a képet, mert hogy megítja a böngészemet a játék. Próbál autentikálni. Szóval, hogy... Ne lepődjetek meg, hogyha valami ilyesmi fogad titeket. Ettől függetlenül még lehet játszani. Ettől függetlenül még működik. Ettől függetlenül még működik. Itt vannak a beállításaim. A FOV, meg minden. Minden ultrán van, ray tracing is van, tükröződések is, annak DLSS az nincsen. Egér billentyűzettel fogok játszani. A Primal, a Ghostwire Tokyo-t lehet most behúzni, az is az Epic-re van. Ó, köszi az infót, pocó. Ó, lehet választani, hogy te csak puzzle-ezni akarsz, vagy akarod a sztoriát is a game-nek. Mi csak puzzle-ezni akarunk egyelőre. Hát most már nem látjátok így a shady tabokat. Üdvünk mindenkinek, srácok, sziasztok, sziasztok. Na, örülök, hogy itt vagy, Edem. Na, látod, Fake Deathmail, milyen jó, hogy vannak ezek az Epic ingyenes kipróbáló streamek. Sose maradtok le ezekről. Teszek rá egy kis hangot még. Ajaj.
Aha. Az ott fehér lett, srácok, nem tudni mit jelent. Alapból én a Director's Cut-ot ajánlanám az embereknek, amúgy meglepően jó a sztori szerintem, és nekem kidolgozottabb is a game. Az a helyzet, hogy így a sztoriban ez alatt a fél egy óra alatt nehéz szerintem, mert legalábbis így sztori játékoknál belemélyedni, egyáltalán megérteni a dolgokat. Szinte alig látunk bármit is ennyi idő alatt, azért gondoltam, hogyha már van lehetőségre, akkor nézzük meg. Bal klikkel húzom, jobb klikkel tolom a piros kockát. Nice. Készül Half-Life 2 remake, komolyan. Ja, igen, igen, amúgy én is a Director's Cut-ot javaslom, hogyha mármint így a sztori az így, amúgy azt érdemes inkább sztoriba kezdeni, ez csak így a mechanikák, amikre nagyobb hangsúlyt fektet, gondolom én, nem? Ó! Oh. Ó! Oh. Wow, szóval a kék, a pirost lehet húzni, tolni, a kék pedig kilő minket. Nice. Egyelőre... Aha. Értem már. Half-Life 2 RTX? Ja, az csak RT. Hát az Nvidia csinál ilyen... Mint a... Quake. A Quake-hez is csináltak RTX-es Quake-et, de az csak annyi, hogy RTX, szóval, hogy az... Azt szerintem nem kell túl gondolni, hogy most akkor valami új jön. Nem tudom egyébként, hogy az Nvidia csinált még a Quake-en kívül más, de hogy ha az a Half-Life az olyan lesz, akkor igazából... Az csak annyi, hogy szebb lesz. És ennyi, ez csak ilyen remaster inkább. Véleményem szerint. Azt hogy csináltok? Wow. Felhúzza. Ezek ilyen egybefüggőek. De jó. Nem olyan lesz, nem csak RTX. Ó, oh, na az akkor viszont menőbb, mint gondoltam. Az akkor menőbb. Hmm. Én játszottam Cube 1-2-vel, de így nézve a vadidegen a játék nem nagyon tett mély benyomást rám, pedig annól nagyon tetszen. Nem tudom, hogy mennyibe különbözik egyébként ez a tizedik évfordulós kiadás az első verziótól, ami 2011-es. Azt ott nem is tudjuk így kihúzni. Na nézzük. Tök jó. Tök jók ezek a feladatok. Tetszik. Szeretem az ilyen gémeket. Szeretettek az ilyen jellegű gémeket? Először is fel kell menni. Aztán... tovább tudunk menni.
Köszönöm úgy a hírt, Lucky. Nem hallottam erről a... És visszajöttünk az elejére. Nem, most tudni ki fog élni, hogy kettő. Akkor nem tudom. Igen, ilyen portál feeling, aha. Na, akkor mégiscsak kiírta, hogy kettő. Te csíped az én neked? Az escape roomhoz... az ilyen... többféle DLC is, vagy custom pályák készültek, vagy valami ilyesmit, ilyesmiről hallottam. Ó. Bal klik, jobb klik, idéz egy zöld kockát. Ja, ez ilyen puzzle game, aha. Na, amúgy Sugi, érdemes behúzni most az Epic-en ezt a bundle-t, mert hogyha játszottál az 1-2-vel, most jött hozzá ez a 10. évfordulós kiadás is, meg azóta jött a második részhez még plusz pálya. Itt annyit tudunk csinálni, hogy... Nem tudom, hogy ez... Szerintem... Aha, most jól arrébb löktem magam. Amúgy biztos az, hogy túl gondoltam. Szerintetek tudunk, hol... Hogy lehetne oda eljutni? Vagy oda most még nem tudnék eljutni? Hát ki... Jaj, rengeteg a DLC az Escape Room-hoz, de az annyiban merül ki, hogy egy-két plusz szoba. Uh-huh. Az a gond, csak egy zöldet lát. Ja, nem lehet megkapaszkodni. Akkor elfogadjuk, hogy oda most nem tudunk felugrani. És hogyha a zöld dobna minket fel, megnézhetjük. De ugye nem tudunk így. Amúgy...
Aha, ez így kevés. Ez is kevés. A lenti piros sokáig ki lehet húzni. Tehát még lehet vele ilyet is csinálni. Hármat lehet rajta húzni, csak az a gond, hogyha... Na mindegy. Lehet, hogy most még oda nem tudunk eljutni. Az biztos, hogy ennek így kell kinéznie. Hoppá. Hát, hogy most egyelőre csak ide tudunk elmenni. Mert hogy az már ott magasan van. Legalábbis szerintem. Bár nem hiszem, hogy ebben a játékban lenne ilyen metroidvániás dolog. Hát, hogy ezt most kellett volna tudni megoldani. Na, itt az a feladat, hogy a zöldet eljuttassuk, gondolom én föntre. Aha. De nem tudjuk mozgatni. Nem tudom, hogy ott mi lehetett a megoldás. Gőzöm sincs. Hogy elindítja a zöld golyást. Hogy fog itt a golyász átmenni, vajon? Már látom is. Na nézzük. Benne is kell maradnia. Wow. Na hát. Egy újabb fejezet kész.
Na nézzük, mi itt a feladat? Megismerkedünk a lilákkal? Jézus. Aha. Ja, akkor ezt fordítsuk csak el. Tök jó. Föl kell ugranunk. Mellóztak én a hétvégén próbáltam a Talos Principle 2 demoját, ami hasonlóan 3D puzzle játék, az is zseniális. Én arról csak hallottam. Én azt nem próbáltam. Na hát úgy néz ki, hogy a hosszabb úton megyünk. Ja, de arról sok jót hallottam, Yoko-sensei. Szóval tudunk csinálni ilyet. És akkor ki tudom magam löketni, viszont ahhoz ennek így kell állnia. És ez kevés. Úgyhogy szintén ki kell magam löketnem. Viszont azt már így kell. Nagyon jó. Látom amúgy, hogy akadozik a játék, de nem tudom amúgy, hogy ez mitől van. Venni kell egy új gépet, srácok, mazájzat. Ez micsoda? Ó, egy lift. Ma már nem először akadozik, gyanús. Igen, igen, hát valójában az én gépem már van a gond, nem a játékokkal. Most lebuktam. Hát ugye három dolog lehet, táp, roci, alaplap. Mert ugye többi dolgot már cseréltem. Az ott kilökne? És ezzel mit kell csináljunk? Fel tudnék ugrani. Ja, fel kéne vinni a kockát. De az ott löknem. Ja, hogy oda... Ott is van valami? Na jó, hát akkor mindjárt kiderítjük, hogy mi van. Oda kéne feljutnunk. Ja, várjál. Ott is van egy kocka, oda pedig ez a zöld kell. De az kevés. Szerintem azt a kockát megint nem fogom tudni megszerezni. Egyébként. Na tehát annyit lehet csinálni.
ez... Na, ilyet lehet csinálni például. Szóval, hogy én ide tudok ugrani, ami azért jó. Hát oda kéne fölmenni. Na várjál. A zöld kockát el tudjuk lökni ide elé, és akkor be tudok menni a sárgán, ami miért is jó, az még ugye kiderül. Jól csinálom ezt az ugrást. De az előbb az volt a gond, hogy leestem erről, ahogy forgott. Ja, csak rosszul csináltam. Nem látom sajnos, hogy azzal a tehát ahhoz a kis kockához hogy lehetne oda jutni. És vajon mi lehet a feladat? Mert hogy nem az, hogy oda belerúgjuk, az is biztos. Ja, hát akkor odaállok. Akkor is sem spawnol. De itt nincs semmi. Szerintetek? Szerintetek itt mi a feladat? Nem látok semmit. Nem látok semmi színt. A zölddel szemben van egy piros... Ó, köszönöm. Köszönöm. Azt nem vettem észre. Köszi kis úr. Tehát... Ezt úgy kell forgassuk, hogy megakadjon. Nem, rossz irányba. Hát ezt nem így képzeltem el. Oké.
Igen, az gond. Túl gondoltam. Pedig egyszerű. Tehát nem forgathatom jobbra. De balra igen. Celeberpó, köszi szépen a 11 hónapot, Mizu is! Mizu is. Hogy kerülhet oda? Mi az, ami ott megtartja? Ó! Oh. Be tudjuk szorítani végül is. Attól még nem kerül oda. Monkomat húzom a WoW-ba, a tank OP lesz következő szezonban. Komolyan? Nagyon jól forgatom. Rá lehetne ejteni. És ez jó lenne nekünk? Szerintem így jól lát. Ennél biztosan egyszerűbb a dolog. Aha. Hát csak. Persze, hogy rossz felfordítom. Köszi szépen esebet a pergetést. Aha. Akkor megnézzük, kihúzzuk a másikat. Még időben vagy? Hát nem tudom, attól függ, mit szeretnél. Nadrena. Köszi szépen, Létó, neked is.
Na, tehát ezt mindenféleképpen kihúzza, hogyha változtatjuk. Valahogy oda kell kerüljön. Aha. Olyan nyugis ezen, hogy mindjárt beállszol. Mindjárt váltunk valami csomagot, ilyen zenecsomagot. Nincs másik is tag. De van színvak mód, az jó lesz. És hogyha mondjuk ezt... Ne szívass. Hát akkor már terezett. Látjátok, mi a megoldás? A másik irány. Kikkel kell oda lögetni a sárgába, tipp. Ja. Ja, ez volt a trükk. De azt jól gondoltam, hogy ott be kell zárni. Hoppá, még egy fejezet kész. Akadozzál. Oké. Jézusom. Mondjuk a játéknak van a sztoriában, vagy csak ilyen kirakos pályagyűjteménye. Van a sztoria, hát csak én direkt nem azt indítottam. Kell amúgy csinálni. Basszus. Ray tracing lehet a gond? Azt mondod? Tessék, nyomjuk. Amúgy tud így is fog akadni. Ezt itt most forgatni kell. Azt megkérdezhetem, hogy ez az első, vagy már a második játéka? Ez az első. Megint ott egy kocka. Ha indítjuk, onnan jön a golyóbb is. És be kell színezzük. Aha.
Aha. Azt ott nem tudjuk forgatni, azzal az a gond. Szóval a pirosnak oda kéne jutnia. Oh. Oh. Na, a kék már megvan, skacok. Most kell a pirosat. Nem jó, nem jó, nem jó, újra. Jó. És akkor most kell a sárga. Akkor a sárga se nehéz. Csak annyi, hogy... Igen, csak annyi, hogy... Na és akkor itt ez kell majd. Másik. Jó, még egy másik. Semmi gond. Igazából... Jé, az úgy zöld. Szóval... Istenem! Ez a forgatás! Szóval... Elindul, és akkor... Arra kell nyomni. Jó. Szóval lehet... Tudni, hogy a következő olyan lesz, hogy fessünk több színű kockát. Majd, hogy több színűre fessünk. Volt valami amúgy. Kérdezni, Anadrena, nyugodtan, nyugodtan kérdezzetek, skacok, szabad. Oda akarok ugrani. Szuperhős landolás. Érdekes ez a pár szoba. Akkor színezni. Kell csinálni egy pirosat. Kell csinálni lilát. És zöldet. A színezőket nem lehet mozgatni, csak a golyókkal játszhatunk. Nem jó. Mert ez ott nagyon simán végigment.
Na jó. Itt nagyon időbe kell nyomni a dolgokat. Ó, látom már mi van. Ide lehet rakni egy ilyet. A zöld leklám már megvan. Milyen szép. Na várjátok, hát ott is van egy piros. Ó. Zöld, lila, na, az narancssárga? Az tényleg narancssárga? Igazad volt. Na jó. Maga. Köszi szépen a 10-es ajándékot. Köszi szépen. Peregjenek, srácok, a szvegek. Our modest fellowship expands. Praise the sub. Our modest fellowship expands. Praise the sub. Szevasz, Moga, üdv mindenkinek, srácok. Most kell csinálnunk egy lilát. Ez se bonyolult amúgy. Középre kell lökni. Na tehát. Azt a gombot kell megnyomjam. Our modest fellowship expands. Praise the sub. Ez így... Első lehetese bonyolultnak tűnt, de amúgy nem az. Köszi szépen Lusti, Bazsi, Taki, elsebált a pergetést. Köszi. Our modest fellowship expands. Praise the sub. Nézzük még, mik vannak. Ezt már lehet, nem csináljuk végig. De belekukkantunk, mindenféleképpen belekukkantunk. Köszi szépen amúgy maga, hogy MRX, Casual Friendly, Argent, R.A. Angi, Dave, Remy, Chrissy, NVK, Stuszni és Jenci feliratkozottságát lehetővé tettem. Köszi szépen. Köszi a támogatásod. Our modest fellowship expands. Hogy ikeg arra felé, Moga? Szemed hogy van? Már a mágnessel kell játszani, srácok. Ó, hát ennek nem örülök maga.
hogy nem lett az igazi. Ez is olyan játék megérte azt a pár percet, amit lehetem belőle, meg hát megvan mehetve nekem is. És nyomhatjátok a kampányt, mármint hogy a story módot. Jó, jó étvágyat majd a lecsóhoz. Ugye az a feladat, hogy feljussunk. De hogy? Ja, látom. Amúgy lehet. Nem kellett volna egyébként ezt csinálnom. Ó. Még följebb kell vinni szerintem. Bár akkor igazából már velem együtt is ment. Na várjál. Megfordult a kocka. Jaj, srácok. Erre nem készültek fel, skacok. Hogy itt bizony megfordulhat a kocka. Ennek a pályának nem tudom mi értelme van így. Csak így fel kell sétálni. És így miért? Értelme? Na, az a feladat, hogy felemeljük azt a kettőt ott.
Na, ahogy látom, azzal kell huncutkodni, hogy azt ott be lehet akasztani. Na. Hány blokk a különbség? Egy, két, há... Egy? Nem tudom, hogy kell számolni. Szóval, hogy ezt most tudjuk ott húzni. Na de... Igen, ezt ide raktuk. De hogy fog megemelkedni? Sehogy. Igazából annyit tudunk csinálni most, hogy behúzzuk ezt a kockát is ide. És fel tudjuk szedni ezt az első cuccot. Igazából akkor nem kell beakasztani. Akkor viszont így kell beakasztanunk, méghozzá úgy, hogy az ott legyen, és akkor most mehetnek fel, igaz? Ja, ennyi. És akkor nekünk a kijárat meg ott van. Ez nekem halálos vajon? Amúgy? Azt hittem okos leszek, de nem. Ja, ez ebből ennyi a max. Jó. Nekem amúgy ezekre rá kéne állni. Két kockával megyünk, annyira jók vagyunk. Mondjuk, hogy látom, két kockával kellett volna egyébként is menni. Még forgatni is kell. Tehát a lényeg az az, hogy a kocka ott legyen középen. De két kocka is van. Akkor biztos, hogy középen kell, hogy legyen? Pedig kettő van, mert kettő X van. Ja, ott az egyik. Megvan, ez egyszerűen ennek így kell lennie. A kérdés az az, hogy hogyan juttatjuk el a másikat. Thank you.
Oké. Úgy néz ki, megvan ez is, srácok. Amúgy tényleg nem akadozik annyit így a gép. Is tudom, megfejtettem. Színezni kell a fényt. És itt látni? Ja nem, ez csak egy. Ez ahhoz kell, hogy ide fel tudjunk jönni. Megy ez, srácok. Jó. Igen. Jó. Ez nagyon király. Oh, Jesus. Még egy utolsó színezést akkor nyomunk. Tehát... ez nagyon király volt. Mit tudunk ezzel csinálni? Ó, látom. Jó, akkor ezt már nem csináljuk meg, srácok. Ezen már nincs kedvem agyalni. Mármint, hogy kedvem lenne, viszont idő az már nincsen. Pedig ez már biztos így a vége fele lenne. És ott van egy kocka. Ja, szóval ezeket a kockákat meg lehet oldani. Ügyesnek kell lenni. Tetszik egyébként ez a game. Nem tudom, hogy vagytok vele, srácok. Én, amit eddig láttam belőle, az alapján elég király. Nyilván így sztori nélkül nem műt akkorát, mint egy portál, és lehet, hogy sztorival sem, de egyébként nyilván nem ez a célja, hogy így hozza azt a feelinget. De egy sztori nélkül ezek a logikai feladványok, amik itt voltak, nekem azért ott voltak. Főleg így már a
második vagy a harmadik fejezetnél azért már voltak fejtörők, hát nyilván ezek nem nagy dolgok, hát hogy azért aki az ennél durvább dolgokat szereti, nem biztos, hogy ez lesz az a játék, de egyelőre amit itt látok, az alapján egész korrekt a game. Portálnak is elég látszó sztoria van. Én nem szól, hogy azért a Portálnak szerintem egy nagyon jó körítése van, ahogy úgy összerakták a kettőt, legalábbis én azzal nyomtam, az úgy nagyon egybe van, az szerintem egy 10/10-es game. Úgyhogy mint egy olyan játékosnak, aki szeret agyalni ezeken a dolgokon, persze ezek most mondom nem a legbonyolultabbak voltak, nekem ez így tetszett. Jóféle volt. Olyan, hogy is mondjam, vannak ilyen szakaszok, amiknek nem látom amúgy értelmét, de biztos az a sztorival értelmet nyelne, például amikor így liftezünk a semmiben, meg így kiúzunk dolgokat, hogy lépcsőzzünk. Valami, ugye? Valami. De itt például ez a rész, meg az előző is már azért itt már kell agyalni. Amikor a labdát kellett színezni, az is nagyon király volt. Úgyhogy ezt tudom nektek ajánlani, jóféle móka. Jó kjúbozást. Aztán még a második részt meg se néztük. Mert ugye az első rész az arról szól, hogy itt a meglevő kockánkkal kell dolgozni, de a második részben, ha jól tudom, ott már kockánkat is tudunk létrehozni. Mondom. Úgyhogy kíváncsi vagyok majd, mit szóltak a második részhez, hogyha próbáljátok, illetve hogy milyennek találjátok ennek az első résznek a sztoriát, milyen lehet a tizedik évfordulós verzióval játszani, a Director's Cut-ot elvileg az tartalmazza a sztorit. Na itt van, hogy ötödik szektornál tartunk. Azt mondja, hogy már van mentésünk, és akkor itt van, ez az a Director's Cut. Úgyhogy remélem, hogy tudtam segíteni, srácok, hogy ezt be akarjátok-e gyűjteni, vagy elég volt megnézni belőle ezt a streamet. Vagy végig akarjátok nyomnia az összes cube-ot.